Ez a harcmezők krónikái. Fedezd fel Magyarország legnagyobb csatáit, a hősöket és a sorsfordító pillanatokat. Minden ütközet egy történet, minden történet a múlt erejét hordozza. Most egy kevésbé ismert csatáról lesz szó, amiről kevés forrás maradt fent, viszont a magyar kalandozások szempontjából a jelentős sikerek közé sorolható. Az év legmeleg időszakában járunk, 908. augusztusában, mikor a magyar seregek elérték Türingia térségét. Már jó ideje úton voltak, messze eltávolodva, körülbelül 800 kilométerre a Kárpát-medence jól ismert vidékeitől. A terület zsákmányszerzés szempontjából ígéretesnek tűnt, és a keleti frank királysághoz tartozott. A seregben számos olyan tapasztalt harcos volt, akik az előző évi hadjáratban is részt vettek. Ennek komoly sikere és bizakodásra adott okot, a csata kimenetele és a vidéken szerezhető gazdag zsákmány pedig nagyon kecsegtető volt. Győztes hadjáratban részt venni nem csak dicsőséget jelentett, hanem részesedést a zsákmányból, amire nagyon várnak az otthon maradottak. Könnyű lovasság lévén gyors tempóban tudtak haladni, könnyedén tettek meg naponta nagyobb távolságokat, mivel lovaik szívósak, lovasai pedig edzett harcosokból álltak. Maga a döntő ütközet a mai Eisenach területén zajlott le, a csata lefolyása pedig jól példázza a honfoglalás utáni magyar hadjáratok eredményességét és taktikai sajátosságait. Vajon mik voltak az előzményei és körülményei ennek a csatának? A 10. század elején a Kárpát-medencében berendezkedő magyarság nem maradt meg a határain belül, hanem időről időre hadjáratot indított a tőle nyugatra fekvő területekre. Ezek a hadjáratok, vagy más szóval kalandozások, egyszerre szolgáltak gazdasági és stratégiai célokat. Vonzó volt a viszonylag könnyen megszerezhető, bőséges zsákmány, ez pedig fontos volt a birodalom egésze fenntartásához. Emellett hadjárataikkal folyamatos nyomás alatt tartották a környező hatalmatokat, gyakorlatilag megelőző csapásként működtek, mert nem adtak időt, hogy megerősödjenek és képessé váljanak egy magyarok elleni hadjáratra. A magyar csapatok gyakorlatilag verhetetlenek voltak mozgékonyságuk, rugalmas taktikájuk és a Nyugat-Európában oly szokatlan harcmodoruk által. A Türingiába indított hadjárat közvetlen előzménye a magyarok egyik legnagyobb győzelme, az egy évvel korábban, 907 nyarán lezajlott pozsonyi csata volt. Erről már részletesebben szó volt egyik korábbi videómban. Az ütközetben a keleti frank erők súlyos vereséget szenvedtek, és elesett többek között Luitpold bajor őrgróf is. A pozsonyi csatában elszenvedett vereség következményeként a térség védelme megrendült, és a magyarok előtt megnyílt az út a nyugati hadjáratok folytatására. A bajor területek vezetője, Arnulf, bajor herceg, az erőviszonyok ilyen formán történő megváltoztatása miatt kénytelen volt alkalmazkodni az új helyzethez. Adót fizetett, és ellenállás nélkül engedte át területén a magyar seregeket, melyek így akadálytalanul juthattak el a távolabbi vidékekre is. Pozsonyi csata sikerének hatására a magyarok ismét hadjáratot indítottak nyugat felé, és ezúttal Türingia, valamint Szászország területeit vették célba. Könnyű lovasság nagy előnye, hogy gyorsan, nagyobb távolságot meg tudtak tenni, ezáltal kevesebb ideje maradt az ellenségnek a felkészülésre és a csapat összevonásra.
A szükséges ellátmányt az útközben szerzett zsákmányból fedezték, felderítőik pedig messze előttük jártak, hogy az ellenség csapatainak mozgásáról és létszámáról időben tájékoztassák a főerőket. A betörés híre azonban gyorsan terjedt a frank birodalomban, akik komoly erőt mozgósítottak, hogy a magyarokat visszaverjék. Mivel nagyon is tisztában voltak a magyar sereg által jelentett fenyegetéssel, több jelentős személyiség fogott össze, köztük volt Burchard türingei herceg, valamint Eginó és Rudolf würzburgi püspökök is. Az a tény, hogy a türingei herceg mellett egyházi méltóságuk is részt vettek az ütközetben, pontosan jelzi, hogy nem becsülték le a magyar csapatok jelentette veszélyt, és komoly erőfeszítést tettek az erőlenyomás megállítására. A térség elhelyezkedése miatt kiemelt stratégiai jelentőségű volt. Türingia és Szászország kulcsszerepet játszott a keleti frank királyság védelmében. Magáról, a csata lefolyásáról kevés konkrét adat maradt fent, de kimenetele jól ismert. A magyarok döntő győzelmet arattak 908. augusztus 3-án az egyesített világi és egyházi csapatok felett. A csata minden bizonnyal a már jól bevált menetrend szerint zajlott. A magyarok fülsiketítő lovas rohamban indultak meg az ellenség felé, majd a komolyabb összecsapást elkerülve, menekülés színlelve maguk után csalták az ellenséget, akik győzelmük tudatában üldözni kezdték őket, ennek hatására csatarendjük felbomlott, és harcosai szétszórodtak. A szétbomlott hadrend viszont már nem képviselt akkora erőt. A magyarok megfelelő helyen váratlanul visszafordultak, és több irányból bekerítve támadtak a keleti frank katonákra. Elképesztő volt a káoszt, amit ezzel a váratlan fordulattal tudtak okozni. A keleti frankok már úgy érezték, győzni fognak, majd hirtelen megfordult a csata menete, és több irányból magyar nyilak záporoztak rájuk, majd a magyarok ismét eltávolodtak fürge és mozgékony lovaikon, majd megfordulva szinte a semmiből ismét feltűntek és támadtak. A könnyű lovas íjász harcmodor, mely mint mindig korábban is a gyors mozgásra és folyamatos zaklatás taktikájára épült, mivel fokozatosan felülérte az ellenség ellenállását. A magyarok először mindig távolról nyílzáport zúdítottak az ellenségre, ezzel is ritkítva soraikon, majd látszólagos rohamot indítottak, de arra azonban figyeltek, hogy nem bocsátkoztak komolyabb közelharcba, hanem inkább menekülés színlelve visszavonultak, ezáltal maguk után vonzva az üldözőket. A kezdeményezés végig a magyarok kezében volt, az ellenség csak reagálni tudott, ha egyáltalán tudott, de nem tudott kibontakozni. Ez a taktika többször bizonyult hatékonynak ebben az időszakban. Mikor az ellenség egysége az üldözés következtében megbomlott, a magyarok váratlan ellentámadásba mentek át, több irányból is támadva az üldözőket, gondosan előre kiválasztva a helyet, ami leginkább alkalmas volt a rajtaütésre. Ezzel a magyarok fölénybe kerültek, és fokozatosan felőrölve megsemmisítették az ellenséget. A vereség olyannyira súlyos, hogy a keleti frank hadsereg vezetői, Burchard, türingei herceg, valamint Eginó és Rudolf würzburgi püspökök mind elestek a csatában. A középkori hadviselésben a vezetők halála gyakran az egész sereg összeomlását jelentette, és ez valószínűleg így történt most is. A források szerint a katonák jelentős része odaveszett a csatában, így a veresség nem pusztán taktikai kudarc, hanem teljes katonai katasztrófa is volt. A győzelem után a hadjárat tovább folytatódott, de most már komolyabb ellenállás nélkül. A seregek feldúlták Türingia
és Szászország területeit. A fosztogatás egészen északi területeig is elérhetett, egyes források szerint akár a mai Bréma környékéig is. A zsákmány, nemesfémek, állatok és foglyok fontos szerepet játszottak a Magyar Törzszövetség gazdaságában, és komoly ösztönzést jelentett a hadjáratok folytatásához. Az eisenachi veresség tovább gyengítette a keleti frank királyság ellenállását. A következő években a magyarok újabb hadjáratokat indítottak, majd 910-ben Augsburg mellett a Lech mezőn ismét súlyos vereséget mértek a keleti frank királyság hadserege felett. Ez a csata azonban nem keverendő össze a 955-ös augsburgi magyar kudarccal. E két vesztes csata és a folyamatos kudarcok végül arra kényszerítették Gyermek Lajos uralkodót, hogy békét kössön a magyarokkal, adót fizessen nekik, valamint elismerje a magyarok katonai fölényét. A történészek ma sem teljesen egységesek abban, hogy az eisenachi események hogyan történtek. Egyesek önálló, jól körülhatárolható csataként tekintenek rá, míg mások inkább egy nagyobb hadjárat részének tartják, melynek során több kisebb-nagyobb összecsapás is lezajlott. A források hiányossága miatt nehéz pontos képet alkotni, de az biztos, hogy a 908-as hadjárat és annak eisenachi ütközete fontos állomása volt a magyar kalandozások történetének. Bár a korabeli források szűkszavak, az események menetéről mégis kirajzolódik egy jellegzetes kép. A korábbi ütközetekben eddig mindig olyan eredményes, nomád harcmodorral, ami a gyors mozgású lovas seregeken alapult, nem tudott mit kezdeni a meglepett keleti frank haderő, és olyan súlyos vereséget szenvedtek, hogy még a vezetőik is elvesztették. Jelentősége nem abban rejlik, hogy minden részletét ismernénk, hanem abban, amit képviselt. A magyar sereg alkalmazkodó képességét, a nyugati hadseregek sebezhetőségét és azt az időszakot, amikor a magyarok katonai fölényben voltak Nyugat- és Közép-Európában. Ez a fölény még évtizedekig fennmaradt, egészen addig, míg a folyamatot le nem zárta a második augsburgi csata, mely új korszakot nyitott a magyar történelemben. Erről egy korábbi videómban már volt szó. Az eisenachi csata tehát, még ha részletében homályba is vész, egy olyan korszak lenyomata, amikor a magyar seregek gyorsasága, taktikája és hadvezetése Európa egyik meghatározó katonai erejévé tette. Ha tetszett ez a videó, lájkoljad és iratkozz fel a csatornámra hasonló tartalmakért.